Üdvözlöm Önöket, Morvai Péter szerkesztő vagyok, ez pedig a Hetek 5. dimenzió című újadása, amelyben olyan különleges és aktuális jelenségeknek a nyomába eredünk, amelyekkel kapcsolatban egyelőre a tudomány is keresi a választ. Mint arról beszámoltunk, újabb megdöbbentő rejtélyről érkeztek hírek az Egyesült Államokból. A texasi rendőrség sorra bukkan megcsonkított szarvasmarhák tetemeire. A hatóságok rejtélyes körülmények között elpusztult állatok ügyében nyomoznak Texasban. 6 megcsonkított szarvasmarha tetemét találták meg a közelmúltban az állam több részén. A Madison megyei rendőrhatóság április 19-én adott ki közleményt arról, hogy állattartók bejelentése alapján egy 6 éves, hosszú szarvú szarvasmarha tetemére bukkantak egy autópálya mentén. Az állat nyelvét kimetszették minden külsérelmi nyom és vérnyomok nélkül. A hatóságok később jelezték, hogy Texas állam más megyeiben is találtak hasonló körülmények között elpusztult állatokat, összesen 6-ot. A rendőrhatóság közleménye szerint a tetemek közelében semmi nem mutatott küzdelemre, és lábnyomokat, illetve autógumi lenyomatát sem találták meg. Az állatok elpusztulásának okát egyelőre vizsgálják. A texasi rendőrség azt is közölte, hogy egyeztetnek az Egyesült Államok más államainak hatóságaival, ahol már korábban találkoztak ehhez hasonló megcsonkított állattetemekkel. A megmagyarázhatatlan haszonállatcsonkításokról szóló beszámolók több évszázadra nyúlnak vissza a történelemben. A gyakran felmerülő magyarázatok a természetes ragadozóktól a titkos katonai fegyverkísérleteken át a földön kívüliekig terjednek. A marha tetemek állapota rendre megdöbbentette a rájuk bukkanó farmereket. Az állatok fülei, szemei, tőgye, végbele, nemi szerve és nyelve hiányoztak. Úgy tűnt, egyetlen tiszta vágással lettek eltávolítva egy igen éles eszköz segítségével. A tetemek nem tartalmaztak vért, és körülöttük sem voltak vérnyomok, mintha csak lecsapolták volna őket. Sem lábnyomok, sem keréknyomok nem voltak körülöttük, de még a szabadon hagyott tetemekre lecsapó dögevők is hiányoztak. 1975. októbere és áprilisa között egyedül az Egyesült Államok Colorado államában majdnem 200 ilyen esetet jelentettek be. A jelenség a bulvárlapok alapanyagából országos aggodalmat kiváltó tényezővé fejlődött. A neves Associated Press hírügynökség Colorado irodája az év első számú híranyagává választotta a bizarr nyugtalanító rejtélyt. Az államot akkoriban Washingtonban képviselő egyik szenátor, Floyd Haskell, a szövetségi nyomozóiroda, az FBI segítségét kérte a talány megoldásához. Az 1970-es évek folyamán a marha csonkítás néven ismert esetek száma egyre nőtt az Egyesült Államok ritkábban lakott középső, illetve nyugati területein. Végül 1979-ben, miután több ezer esetnél és több millió dollárnyi okozott kárnál járt a mérleg, az FBI valóban nyomozást indított az ügyben. A nyomozó iroda egy olyan esetsorozat vizsgálatába kezdett, amely Új-Mexikó államban, indián rezervátumhoz tartozó területeken történt. Az FBI nyomozása azonban végkövetkeztetésében semmi különöset nem talált. 1980. január 15-én azzal zárták le a nyomozást, hogy a bejelentett esetek egyike sem tartalmazott a gyakori ragadozókon kívül más által végrehajtott csonkítást. A károkat elszenvedő helyiek korán sem értettek ezzel egyet. Egész életemet szarvasmarhák körül töltöttem, és biztosan meg tudom különböztetni, hogy valamit egy préri farkas vagy egy éles eszköz csinált, mondta George A. Yandel, a Denvertől délre található Albert megye serifje a New York Times napilapnak 1975 őszén. A jelenség Magyarországon sem ismeretlen. 2001-ben a Hetek helyszíni tudósításban számolt be a Somogy megyei Büssün történt különös állatpusztulásról, ahol 17 fejős tehén hullott el egy pillanat alatt, minden látható ok nélkül. Az első vizsgálatok szerint áramütés miatt állt meg a szívük, ám az istálóban nem történt zárlat, az állatok egyébként sincsenek rákötve semmilyen elektromos hálózatra. Károly István tehenész volt az egyetlen, aki az istálóban tartózkodott azon a napon. Szerinte nem lehet, hogy a közeli katonai támaszpontról ide tévedt repülőgéptől kerültek sokkos állapotba a tehenek. Ha gépek lettek volna Taszáról, akkor a tehén nem dül el. Ahogy ganéztam, elértem a felezőhöz. Akkor hirtelen hátulról jött a hang. Mintha kettő repülőt elindítanának, de pufogó cső nélkül olyan hangos volt. A mellettem lévő tehén elbukott, és mintha elsötétült volna előttem minden. Akkor megfordultam, és úgy futottam kifelé az istálóból, hogy megrázott a sínvas, ahogy ráléptem, pedig gumicsizma volt rajtam.
Mint utólag kiderült, nem csak az István mellett álló tehén rogyott össze, hanem mind a 100. Mint egy varázsütésre kéz érintése nélkül, néhány másodperc leforgása alatt. Rúgkapáltak, próbáltak kiszabadulni a lánc fogságából, és úgy bőgtek, hogy állítólag még a faluban is hallani lehetett. Olyan volt, mint egy atombomba, mesélte később egy fejőnő. Az állatok érezték, bent volt a levegőben. Én 200 méterre lakok a tehenészettől, otthon van egy kis csikóm. Az kint volt az udvarban, és úgy bevadult, hogy olyan helyekre is elfutott, ahová nem szokott járni. Az életben maradt tehenek nehezen heverték ki a történteket. Még hetekkel később is nyugtalanok voltak, rugdalták a fejű asszonyokat. A tehenész azt is elmondta lapunknak, hogy áramütésszerű érzése volt, ami végigszaladt mindenen, amihez ért, de nem látott szikrákat. Minden elsötétült előttem, homályos volt, futottam kifele. Mikor kiértem, mint a kocsonya, úgy remegtem. Valahogy kivilágosodott előttem még az ég is, amikor megjelent egy fénygömb. Az istálló mennyezetén a porcelánfoglalatok darabokra törtek. Amikor abba hagyott a jelenség, a többi tehén fölkelt, de 17 darab ott maradt. A hirtelen halál kora délután történt, napos meleg időben. A bődületes zajra mindenki előjött. Azt gondolták, zárlat keletkezett, de a villanyszerelő nem talált problémát. Végül azzal zárták le az ügyet, hogy gömbvillám pusztított az istállóban, azért volt a búgásszerű hang is. A telepvezető szinte minden részletében a tehenészhez hasonlóan élte meg a történteket. Mint munkatársunknak elmondta, ő is repülőgép hangot hallott, és nem látott semmit. Semmi ilyenre nem emlékezett, pedig 30 éve dolgozik a szakmában. Olyat láttam, hogy a tehenet elütötte a vonat, 3-at egyszerre, vagy bementek a lucernásba és felfúvódtak. Olyan is történt, hogy kint a mezőn belevágott a villám. De ilyet még nem láttam. Hogy 17 tehén egy istállóban egy perc alatt elhullik, ez egyértelműen egy természetfeletti katasztrófa. Az elhullott állatokból egy fejet és 3 szívet szállítottak a kaposvári állategészségügyi intézetbe. A vizsgálatokat végző főorvos a Heteknek elmondta, hogy a halált áramütés okozta. Szív-izom görcs végzett az állatokkal, de arra nem tudott választ adni a főorvos, hogy honnan jött az áram. Lapunk a Somogy megyében történt különös marhavész kapcsán foglalkozott a rejtélyes állatcsonkításokról szóló történetekkel. A vitatott jelenségről a 60-as évek végén jelentek meg az első hírek, ám az ismertebb esetek azóta a paranormális jelenségekkel foglalkozó kiadványok és társaságok kedvenceivé váltak, az ismeretlen eredetű gabonakörök és az UFO folklór más elemeit színesítve. A beszámolókat és a fényképfelvételeket vizsgáló szakemberek szerint azonban számos természetes magyarázat is létezhet az állatpusztulásokra. 1967. szeptemberében a Colorado állambeli Alamosa egyik farmjáról eltűnt egy Lady névre hallgató kanca. A gazda másnap bukkant rá a ló megcsonkított tetemére, és megdöbbenve látta, hogy az állat agyát és belső szerveit sebészinek tűnő módszerrel eltávolították. A hatóságok villámcsapásra vagy állatáldozatokat bemutató titkos sátánista szektára gyanakodtak, ám az okokat nem sikerült egyértelműen tisztázni. A kolorádói volt az első állatcsonkítás, amely nyilvánosságot kapott, és amelyet a 70-es években több ezer hasonló beszámoló követett. A megcsonkított állatok döntő többsége szarvasmarha volt, amelyekből eltávolították a lágy külső részeket, nyelvet vagy szemet, és a létfontosságú belső emésztőrendszeri és ivarszerveket. A beszámolók szerint a csonkolások okozta súlyos sebek ellenére gyakran semmilyen vérnyom nem maradt a helyszínen, és az elpusztult állatokban sem maradt semmi vér. Ilyen jelenségekről nem csak az Egyesült Államok több mint 40 államából, hanem távoli országokból, Dél-Amerikából és Európából is érkeztek jelentések. Magyarországi esetekről is tudunk, ezekre később még visszatérünk. Sátánista csoportok tevékenységétől kezdve titkos gyógyszer kísérletekig a legkülönfélébb teóriák kaptak szányra. Kézenfekvő, hogy az ilyen esetekben egészen természetes okokra lehet gyanakodni, vadállatokra vagy dögevő madarakra, ám ezek nem adnak magyarázatot az éles körvonalú sebhelyekre, sem az eltűnt vérre.
A Newsweek magazinnak még a 80-as évek elején nyilatkozó iowai professzor James Stewart szerint az állatcsonkítások ügye az enyhe lefolyású tömeghisztéria tipikus esete. A professzor szerint az első néhány nyilvánosságot kapott esetet valószínűleg egy állat áldozatot bemutató kultusztagjai követték el. A tömeg méretekben jelentkező további csonkításokat pedig a beszámolók alapján az eseteket utánzó szenzációhajhász emberek. Colorado államban, ahol a legtöbb marhacsonkítás történt, a helyi nyomozó hivatal 200 esetet tanulmányozott. A vizsgálat után kijelentették, hogy mindössze 10 esetben találtak ténylegesen megcsonkított állatokat. A sebek kivétel nélkül a pusztulás után keletkeztek a tetemeken, így a rendőrségnek úgymond semmi teendője nincs az ügyben. Más államokban végzett vizsgálatok eddig nem ismert állatbetegségre, vagy valamilyen a talajból, esetleg a levegőből származó mérgezésre gyanakodtak. Voltak olyan pletykák is, hogy szexuálisan eltorzult emberek támadják és csonkítják meg az állatokat. A szkeptikusok szótára, amelyet az áltudományos és ezoterikus blöffök leleplezésére Robert Todd Carroll állított össze, azt feltételezi, hogy a 70-es években a megcsappant érdeklődés miatt új szenzációt kereső ufológusok álltak az állatcsonkítások történetei mögött. Az Idegenek aratása című könyv szerzője, Linda Moulton Howe szerint azonban az állatcsonkítások a földön kívüliek tevékenységével függenek össze. A szerző internetes honlapján dokumentálja az általa ismeretlen eredetűnek gondolt állatpusztulásokat. Az egyik esetben a Kentucky állambeli Lightfield településen egy 3 hónapos csikót találtak döglötten. A városi sheriff Joe Brett Houston az internetes beszámoló szerint megállapította, hogy az állat nyakán egy tökéletes kör alakú lőtt sebre emlékeztető nyílás van, azonban semmilyen vérnyom nem utal sérülésre. Ennél meglepőbb volt, amikor kiderült, hogy a csikó nemi szerveit nyomtanul eltávolították egy éles tárgyal ejtett vágással. A sheriff a környéket megvizsgálva sem lövedékekre, sem vérre, sem lábnyomokra nem bukkant. Az eset után 24 órán belül egy helyi bíró, Charles Bennett 3 világító, narancssárga gyűrűt figyelt meg az égen, amelyek háromszög alakzatban hihetetlen sebességgel repültek. Ugyanezen időtartamon belül 2 helyi sheriff helyettes azt állította, hogy egy lebegő narancssárga gömb követte őket. Mivel a megyében a korábbi években több hasonló állatcsonkítás történt, Howe azt állítja, hogy ezek összefüggenek olyan más feltételezett UFO jelenségekkel, mint a váratlanul felbukkanó gabonakörök, illetve az emberek úgymond idegenek általi elrablásáról szóló történetek. Az idegen civilizációk létezésében töretlenül hívő szerző úgy véli, a II. Világháború utáni években nagy számban jelentkező UFO észlelések arra utaltak, hogy a bolygóközi látogatók egyre szorgalmasabban igyekeztek feltérképezni a Földet, miközben lehetőség szerint leplezni akarják kilétüket és szándékaikat. A megfigyelés további szakaszában a 60-as évek második felétől elkezdődtek az állatokon és egyes esetekben embereken végzett kísérletek, amelyek célja a földi élővilág és az emberiség genetikai felépítésének vizsgálata, esetleg befolyásolása. Ez az idegenek aratása, amelynek bizarr nyomai a megcsonkított állattetemek, öntudatlan állapotban elhurcolt és fizikailag vagy szexuálisan manipulált emberek, vagy a rejtélyes gabonakörök. A kimetszett testrészekkel és a lecsapolt vérrel az idegenek, Howe értelmezése szerint, olyan genetikai kísérleteket végeznek, amelynek célja egy az emberi fajra minden szempontból hasonlító mesterséges lény, valami fajta bolygóközi hibrid faj megteremtése. A szerző könyvében leír egy történetet, amelyben a Wyoming Egyetem volt professzora Leo Sprinkle hipnózisban vizsgált egy olyan szemét, aki azt állította, hogy idegen lények elrabolták. A hölgy felidézte, hogy a farmjukon egy elhullott állatot vett észre. Amikor közelebb ment, egy fényes tárgy jelent meg a talaj közelében lebegve, amelyből egy fénysugár felszippantotta a borjút. A nő szerint ekkor neki is egy testen kívüli élményben volt része, amely során megfigyelte, hogy mi zajlik az általa UFO-nak mondott tárgy belsejében. Állítása szerint 2 űrlény feldarabolta az állatot, majd húsát tűkkel kezdték el szurkálni, amelyek egy csővel álltak összeköttetésben. A lények alacsony termetűek voltak, az ujjaikon hosszú karmokkal és hatalmas szemekkel, amelyek sohasem pislogtak, ezért úgy néztek ki, mint a kígyók.
A hipnózisban fekvő nő azt mondta, hogy az esemény közelében nem félt, mert az idegenek tudomására hozták, hogy mindaz, amit lát, az emberiség javát szolgálja, és ők vigyáznak ránk. Más magyarázattal állt elő a vallási kultuszok történetével foglalkozó amerikai kereszténykutató Bob Larson, aki szerint a modern kor szellemi vákumában az emberek nem bíznak a természetes világ észleléséből származó ismeretekben, de elutasítják a hagyományos vallásrendszerek által kínált magyarázatokat is a természet feletti világról. Ebben a bizonytalanságban a média hatható segítsége mellett szabadon aradhatnak, no nem az idegenek, hanem az azonosítatlan jelenségek és lények iránti érdeklődést kihasználó misztikusok és szélhámosok. Az UFO rajongók megváltóként tekintik az állítólagos idegeneket, akik állítólag azon dolgoznak, hogy az emberiség DNS állományát pozitív irányba manipulálják, továbbá, hogy a Földet a fenyegető kozmikus katasztrófáktól megmentsék. Larson elképzelhetőnek tartja, hogy a rejtélyes esetekről szóló híradások célja, hogy az embereket hozzászoktassák a Földön kívüli beavatkozás gondolatához. Ilyen manipuláláshoz azonban nem csak természetfeletti lényeknek, hanem nagyon is földi célokat követő embereknek, például a hollywoodi filmipar vezetőinek is érdekük fűződhet, véli Larson. Az állatorvosok többsége jóval banálisabb magyarázatokkal szolgál a csonkításokra. Patológusok rámutatnak, hogy a dögevők jellemzően az állattetemek leglágyabb részeit fogyasztják el elsőként, ami magyarázhatja a szemek, tűgyek és nyelvek jellemző hiányát. A vér nélküliségre pedig magyarázatot adhat a livor mortis néven ismert folyamat. Az úgynevezett hullafoltokat is eredményező jelenséget a keringés leállása okozza, amelynek eredményeképpen a folyékony vér a gravitáció miatt a tetem egy bizonyos részében gyülemlik össze, majd megalvad, így a földön fekvő tetem fenti, látható testájain úgy tűnhet, mintha az erek egyáltalán nem is tartalmaznának vért. Az Arkansas állambeli Washington megyében a sheriff hivatala kísérletet végzett 1979-ben. 48 órára egy mezőre helyeztek ki egy elhullott tehenet, majd konstatálták, hogy igencsak hasonlít a megcsonkított példányokra. A bakteriális folyamatok okozta puffadás miatt egyes helyeken egyenes, vágásszerű repedések mentén szakadt szét az állatbőre, és a dongó legyek, valamint a különféle lárvák hamar kipucolták az állat lágyabb részeit. Magyarországon 1975-ben történt az első ilyen dokumentált eset, amikor a Sződi buszmegálló melletti füves árokban egy szarvasmarha fejet fedeztek fel. A fűben jól kivehető volt a szarvasmarha tetemének lenyomata, és a far résznél az állat ürüléke is látható volt. A fej a törzstől rendkívül pontosan lett elválasztva, valami nagyon éles tárgyal metszették le a nyak résznél. A szarvasmarha száját borító bőrréteg azonban hiányzott, szintén egy pontos vágásnak köszönhetően. Sem a nyaki résznél, sem a szájnál egyetlen csepp vér sem volt látható. A környék alapos bejárása során sem sikerült megtalálni az állat maradványait. Azóta többször is érkeztek beszámolók rejtélyes állatcsonkolásokról, vagy megmagyarázhatatlan elhullásokról, amilyen a büsüi eset is volt. Ez volt az 5. dimenzió a hetek különleges jelenségek tudományos vizsgálatával foglalkozó sorozatának 4. adása. Korábbi műsorainkat megtalálhatják a leírásban. Köszönjük, hogy velünk tartottak. Hamarosan újabb izgalmas témákkal jelentkezünk, addig is kérem kövessék YouTube csatornánkat, amelyen naponta jelentkezünk aktuális hírekkel és interjúkkal, valamint a hetek.hu online híroldalunkat. Akik pedig szeretnék támogatni további podcastjaink elkészítését, a videó alatti sávban található köszönet gombon tudják ezt megtenni tetszés szerinti összeggel. Előre is köszönünk minden felajánlást és természetesen a megtekintéseket is. Viszont hallásra a legközelebbi találkozásig!